36 éve van együtt a Kajoni Consort, és most az idén szerveztük meg a 12. Erdővidéki Régizene találkozót, itt a Daniel kastélyban. Meghívottjaink a Dévai Reneszánsz Táncegyüttes volt, akiknél most 2 héttel ezelőtt voltunk mi is, a Hunyad megyei Magyar Napok keretén belül ott koncerteztünk szintén együtt, és most pedig itt találkozunk. És ez azért is nagyon érdekes, mert amikor 2011-ben kezdtük szervezni az első erdővidéki régizene találkozót, akkor ők voltak az első meghívottjaink, és azóta sok év eltelt, 12 év, kiesett persze a Covid ideje alatt 2 esztendő, és most szintén őket hívtuk meg ez alkalommal. Ez elejétől fogva feltett szándékunk volt, hogy azáltal, hogy itten pihenni vágyó vendégeket fogadunk, nem zárjuk be a kastély kapujait a helyi közösség előtt, és az elmúlt, hát most már 10 éve működünk kastélyszállóként, és az elmúlt 10 év során folyamatosan próbáltunk különböző kulturális rendezvényeket hozni. Van, amikor nagyobb intenzitással, van, amikor kevesebb rendezvényt, de igen, alkotótáboroktól művészeti megmozdulásokig, jazzkoncerttől, régi zenekoncertig nagyon-nagyon örülünk, és mindig partnerei vagyunk az ilyen jellegű rendezvényeknek. Így az idén már, amikor elkezdtük a szervezést, olyan természetesnek jött, igazából benne van már a kalendáriumunkban, és örvendünk, hogy hagyományőrző módon minden évben itt újra és újra felcsendülnek ezek a kellemes dallamok. Valóban azt hiszem, hogy Erdélyben szinte mondhatom most így hirtelen, hogy egyedülálló az, hogy ilyen hosszasan és folyamatos tevékenység zajlott 36 év alatt, nem is tudok per pillanat ilyen együttest. Így hát Erdélynek az egyik legrégebbi régizene együttese vagyunk, és azt boldogok vagyunk, hogy fiatal korunkban találtunk magunknak egy olyan hobbit, ami ennyi éven keresztül kitartott, és ma is szívvel, lélekkel csináljuk, mindaddig, ameddig van rá kedvünk, és természetesen a közönségnek is örömet tudunk szerezni. Nyilván, hogy az elsődleges a zene szeretete volt, a közös muzsikálás, a közös éneklés, mert hogy anno, mikor megalakultunk, akkor még a kommunizmus utolsó évei voltak, és akkor úgy összeültünk saját szórakoztatásunkra, hogy egy kicsit kiszabaduljunk az akkori nyomasztó légkörből és mindennapokból, és
miután megvolt az első sikeres fellépésünk, akkor még jobban fellelkesedtünk ezen, és kezdtük komolyabbra fogni a próbákat, és vállalni fellépéseket. Úgyhogy utána kialakult ez a csapat, hát nagyon kevés változtatással. Voltak fiatalok, akik időközben még tanítványaim voltak, de időközben elmentek és férjhez mentek, családot alapítottak, de van most már egy jó pár éve, hogy ez a mag, aki meg volt kezdetekkor, az most is itt van, és azóta is együtt muzsikálunk. Azóta nyilván, hogy a családtagok is bevonódtak ebben a közösségbe, kis közösség, vagy nagy családnak is nevezhetem, és most az utóbbi években ők is elkísérnek útjainkon, vagy úgy, hogy szállítással, tehát segítenek a szállításban, és kialakult így ez a kis közösségünk. Jelen pillanatban szeretnénk egy picit a konszolidációra fókuszálni. Itt láthatjátok, hogy nagyon sokat alakult, szépült a kastélypark, a kastélyudvara az elmúlt időben, úgyhogy elég sok és intenzív beruházási perióduson vagyunk túl, most pedig úgy gondoljuk, hogy kiteljesedett ilyen szempontból a kastélyszálló, megvannak a tereink, az itt levő eseménycsűrrel a helyi események befogadására is, úgyhogy szeretnénk egy picit erre építeni, fejleszgetni. Mai esten ez egy különösen egybevágó vagy témába vágó dolog, hiszen az előadáson is Bethlen Gábor mennyegzőjének a dallamai vagy története fog felelevenedni, és hát ugyanezt a kort eleveníti meg itt a kastélyszállóban található 1680 újra töltve nevű kiállításunk is, ahol a kastély, a Daniel család története, történelme mellett pontosan, hogy ennek a kornak a szellemét próbáljuk minél inkább közelebb hozni a látogatókhoz, úgyhogy majd a mennyegző után szívesen beinvitáljuk a résztvevőket, hogy a lakomára is betekintsenek az olasz teleken található Bethlen Gábor megvendégelése, lakomája, a falfestmény kapcsán egy ilyen jelenetet is viszont látunk a kiállításon.
Tehát akkor a valamikori Danielek kapcsolatot ápoltak a fejedelemmel? Igen, sőt, hát a fejedelem több alkalommal vendégük is volt a Danieleknek, úgy a vargyasi, mint az olaszteleki udvarház kapcsán őriznek ilyen történeteket. Hát ne felejtsük el, hogy élete utolsó szakaszát is a környéken töltötte a fejedelem, mikor is a Likaskőnél levő borvíznél kuráltatta nyavajáit, úgyhogy nagyon is úgy gondoljuk, hogy hazaérkezett, majd picit összefutnak a szálak itt ezzel a bemutatóval. Hát nagyon nagy örömünkre szolgál, hogy itt lehetünk Olaszteleken. Hunyad megyéből érkeztünk, és azért ez a nagy öröm, mert hogy Hunyadnak és Erdővidéknek elég komoly kapcsolata van, és kimondottan az olasztelki Daniel kastélynak, Hunyad megyével, ugyanis az egyik Daniel ős kedves embere volt Bethlen Gábornak, és ugye mi Bethlen Gábornak az emlékét őrizzük nagyon élénken. Hunyad megyében született Marosijén, és a táncjáték, amivel a mai alkalomra készültünk, az is az ő életét mutatja be, az ő életéből ihletődött, nagyon-nagyon szép házasságban élt Károlyi Zsuzsannával, és az ő esküvőjüket jelenítjük meg, amiben egy kis csúszás történt, és Bethlen Gábor fejedelemmé választását. Ez a két mozzanat jelenik meg a mai táncjátékunkban. Az együttesünk Déván alakult meg 2007-ben, és igazából az ottani, a Hunyad megyei és dél-erdélyi örökséget szeretnénk ápolni, a történelmi, kulturális örökséget. Nagyon sok történelmi táncjátékunk van, ami helyi témákat dolgoz fel. Itt is megfordultunk már ilyen táncjátékkal Erdővidéken, és hát akkor most már szinte 20 éve, 17 éve végezzük ezt a munkát. Mindnyájan más területen dolgozunk, de nagyon örömmel táncolunk, és nagyon örömmel vagyunk együtt. Ugye abban az időben Erdély és Magyarország, hát Magyarország török uralom alatt volt, de Erdély a török és Habsburg két nagyhatalom között sínlődött, és valahogy úgy volt, mint ma, hogy ugye a Habsburgok azok egy kicsit civilizáltabbak voltak, csak hogy nagyon erőltették a maguk eszméit, ahogy most is van a nyugattal. Civilizáltabbak, de nagyon megvannak az eszméik. A törökök vadak voltak és műveletlenek, mondtuk mi. Ők is így tartották rólunk. Viszont eszméket nem kényszerítettek a magyarokra. És Bethlen Gábor ahhoz a csoporthoz tartozott a magyar urak közül, akik úgy látták, hogy mégiscsak jobb a török, mert ugyan rabol, meg pénzt kér, meg minden, de úgy békénket hagy. És hát elég komoly harc volt ilyen téren a magyar urak között. Bethlen Gábort egy adott pillanatban szerették volna fejedelemmé választani, de nem fogadta el, azt mondta, hogy ő még túl fiatal ehhez, és sorba 3 magyar urat segített a fejedelmi székre, először Bocskait, aki mellett nagyon-nagyon kitartóan harcolt, utána a 2 bátorit, akik sajnos nem hozták meg a hozzájuk fűzött reményt. És igazából, amikor Bocskai volt a fejedelem, és Bethlen Gábor az ő seregében harcolt, akkor szeretett volna közben megnősülni Károlyi Zsuzsannával, csak hogy olyan heves harcok folytak, hogy az április 24-re kitűzött lakodalomra ő nem tudott megérkezni. Elhalasztották 3 hónappal a lakodalmat, és ezt fogjuk a táncjátékunk első részében megjeleníteni, hogy a fejedelem, akkor még nem volt fejedelem, csak a leendő fejedelem elkésik a lakodalmáról, nem húzzuk itt 3 hónapig az időt, de ezt a mozzanatot jelenítjük meg, végül mégiscsak megérkezik, házasságot kötnek és csodálatos házasságban élnek. Ez abban a 17. században nem volt olyan gyakori a főurak között, hogy olyan nagyon jól egyezzenek a feleségükkel, de
Bethlen Gábor és Károlyi Zsuzsanna tényleg nagyon-nagyon igaz társai voltak egymásnak, és a táncjátékunknak a címe az, hogy Édes Szuza, az onnan jön, hogy Bethlen Gábor távollétében elég gyakran írt levelet a feleségének, és így szólította meg, hogy Édes Szuza. Ez egy szokatlan megszólítás volt abban az időben. Általában valami cifrább megszólítást alkalmaztak, mikor akár a feleségüknek írtak. Igazából a táncegyüttes, reneszánsz táncegyüttes néven működik, de a működtetője a Dél-Erdélyért Kulturális Társaság, és a társaság az többrétű munkát végez. Helytörténeti kiadványaink vannak, jelenleg heti lapunk is, most már 2 éve az egyetlen magyar heti lap azon a vidéken. Sok mindennel foglalkozunk, könyvbemutatókat szervezünk, kiállításokat, sokrétű a tevékenység, nagyon-nagyon kevesen vagyunk Hunyad megyében, most a legutóbbi népszámlálás szerint összesen 9000-en, úgyhogy aki dolgozik, ott nagyon sok munka jut, hogy elvégezze. Van egy saját magyar iskolánk, amire nagyon próbálunk vigyázni. Sajnos a népességfogyás az a mi vidékünkre fokozottan jellemző, ugye nem csak a kislétszámú gyerekvállalás, de az elvándorlás, a beolvadás, ott sajnos ez is nagyon komolyan beleszól, de vigyázunk az iskolánkra, elég sok civil szervezetünk van, hagyományőrző, néptáncos együttesünk, sok mindent próbálunk megtenni, amennyit erőnk engedi.
El kell mondanom, hogy az RMDSZ javaslatára is nagyon komoly melléállásával, hozzáállásával jött létre a székely-szorvány kapcsolat, és ez Kovászna és Hunyad megye között nagyon-nagyon szépen működik, és igazából az, hogy mi most itt vagyunk, ennek is köszönhető. Nemrég vendégül láttuk a Kájoni Konzort régi zene együttest, és akkor valahogy ez egy ilyen viszontlátogatás, hogy itt vagyunk.